Készül a fotó a Jobbik parlamenti frakciójáról az országgyűlés alakuló ülésén. A jobb szélen Ingben áll Szávai István, 2010 óta képviselő. Egy most nyilvánosságra került hangfelvételen arról beszél, megvert egy zsidó nőt. Leütöttem egy nőt. Beszólt, hogy náci bűz van. Én meg leütöttem, hogy büdös zsidó. Pá. De egy igazi, egy ilyen kampos oldalról. A politikus később Facebook oldalán adott magyarázatot a történtekre és tagadta az erőszakot. Megütöttem-e egy nőt? Nem. Minősíthetetlen stílusban beszéltem-e? Igen, írta a bejegyzésében, miszerint tavasszal valóban szóváltásba került egy budapesti szórakozóhelyen egy nővel, aki szerinte beszólt neki, de nem ütötte meg, hanem elhagyta a klubot. Másnap beszélt erről egy baráti társaságban, és szerinte ott is kiderült, hogy nem történt erőszak, de a Hír TV egy vágott felvételt tett közzé. Ma pedig bejelentette, lemondott a Jobbik frakcióvezető helyettesi tisztségéről és az országgyűlési edzői posztjáról is, mandátumát viszont megtartja. Pártársa tiszteletben tartja a döntését, de az ügyet nem kommentálta. A személyes véleményemet pontosan azért nem fogom önöknek elmondani, mert amíg ennek a felvételnek az eredetiségét, vagy a megvágottságát, meg nem vágottságát nem tisztázzuk, és nem tisztázza valaki, semmilyen fajta találgatásban nem illik bocsátkozni. A fideszes Kósa Lajos szerint Szávai Istvánnak le kellene mondani a mandátumáról, ahogy korábban mások tették hasonló helyzetben. Vannak világos példák. A Szávai képviselőtársának is ezt szerint kellene eljárni, tehát az, hogy most ő frakcióvezető helyettesi posztról lemondott, én azt gondolom, hogy ez a nem a minimum, hanem ez a semmi. A liberálisok feljelentést tesznek az ügyben, kerestük Szávai Istvánt is, de nem akart nyilatkozni.